Sziasztok! Újra itt van a Sisters Way. Ezúttal a Szegedi Tudományegyetem fűvészkertjébe látogattunk el. Én már 2 éve voltam itt, és szerettem volna Hugit elcsábítani. Engem elsősorban a lepkeház fogott meg, és gyanítom, hogy a videó nagy része is róluk fog szólni. Azonban látható itt más is, hiszen a fűvészkert rengeteg növényt tartalmaz, nagyon érdekeseket, több mint 5000 faj lehető fel ebben a csodálatos kertben. Amikor megérkeztünk, nem hagytak minket infók nélkül, kaptunk egy ilyen nagyon kis kompakt tájékoztató füzetet, ebben található egy térkép, és úgyhogy ha idejöttök, nem tudtok eltévedni. Minket biztosan, hogy a japán kert fog legjobban érdekelni, most is itt ülünk. Ami mögöttünk van, és esetleg azt gondolhatátok, hogy Japánban vagyunk, nem. Ez egy közönséges erdei fenyő, de ilyen japán stílusú kis fácska, talán bonszájra emlékeztető fácska mintájára van megnyírva. Gyertek velünk, nézzük körbe, hogy mit is található itt. Itt vagyunk a lepkeházban, hihetetlenül meleg van, annyira nagyon páratartalom a lepkék miatt, mert hát ők ezt szeretik. De nézzétek meg, ilyen kis közvetlenek, nem szabad természetesen megfogni őket, de gyönyörűek. Tudtad-e, hogy a pillangó és a lepke az nem egészen ugyanaz, hiszen a pillangók a lepkéknek egy csoportja, ami nagyon díszes és nagyméretű kis rovarok. És te ezt tudtad-e, hogy a lepkéknek több mint 170 ezer fajtája van, és egészen az Antarktisztól a trópusi esőerdőig megtalálhatók, mert nagyon alkalmazkodó faj.
Hát ennyivel okosabbak vagyunk. Egyébként mi is itt művelődünk, miközben már csurog rólunk a víz mindenhonnan, és van egy kékfajta lepke, aki hát valószínűleg így tudja is magára, hogy ő a leggyönyörűbb, és nála figyelhető meg a legjobban, hogy a lepkéknek, amikor repülnek, a fölül lévő szárnyrésze az a színesebb, az a díszesebb, és amikor pihennek, akkor az meg beleolvad a környezetébe, és ennél a kéknél is úgy néz ki a dolog, majd próbáljuk nektek fölvenni, de tényleg baromi nehéz, hogy amikor pihen, akkor olyan a szárnyának az alsó része, mint hogyha ilyen bagoly szemek lennének, és csinálnak olyat, hogy így ketten összeállnak, és frankon úgy néznek ki, mint hogyha ilyen bagoly fej lennének. Hát ez nyilván nem csak a rejtőzködés miatt kell, hanem ugye a ragadozó állatok miatt, ugye ők ilyenkor úgy néznek ki, mintha veszélyesek lennének gyakorlatilag, mert hát mint a két szem lenne. Nagyon okosak egyébként. Elég nyugi állapotban vannak. Nem, jó. Most, hogy így átverekedtem magam a lián erdőn, egy érdekességet szeretném nektek megmutatni. A lepkék annyira jól érzik magukat, hogy szaporulat is van, és próbálom óvatosan mutatni. Itt ezen a banánfa levelem láthatjátok a petéket, valószínűleg a kék lepkének a petéi, és nagyon óvatosan fölemelem a levelet. Itt most nem, de várjatok. Itt azt hiszem, igen, már hernyóval is találkoztatok, és ugye szegény banánlevél azért van már így megtudarkodva, mert ugye ezt fogyasztják, és hamarosan az a hatalmas hernyó, annyira nem akarom háborgatni, be is fog bábozódni, és akkor biztosított itt az utánpótlás a lepkékből. Megpihentünk a lótuszvirágos tónál. Már nyílnak a lótuszvirágok, de egy picivel később, körülbelül egy hónap múlva lesz szerintem teljes pompájában élvezhető a tónak ez a látványossága. És minden évben van itt lótuszvirág fesztivál is, ugyanúgy, ahogy lemendula napok is vannak.
Tényleg szép a Szegedi Parknak is a levendula gyűjteménye, de hát azért nekem a szívem haza beszélt hiányba. De én örülök abszolút, mert nagyon nagy levendula rajongó vagyok, hogy most már itt is található. Innen a Rózsalugasból gondoltuk úgy, hogy a mai videót lezárjuk. Ez a fűvészkert is ugyanolyan szép szerintem, mint az eddigi arborétumok, amiket meglátogatunk. Én még mindig ugyanúgy várom a mesebeli tündéreket, hogy elbukkannak. Most találkoztam velük. Amiket kicsit sajnálok, hogy nektek nem tudom megmutatni, azok a szita kötők, az én másik nagy személyes kedvenceim, de képtelen se őket levideózni. Fényképeket készítettünk róluk, remélem, hogy Instagramra majd esetleg fel tudjuk tölteni. Hát biztos, hogy fel tudjuk tölteni. Igen, nem tudom, miért gondolom, hogy ennek mi akadálya lett, nincsen, tehát Instagramon meg fogjátok találni. Illetve a legcélszerűbb, ha ti magatok is eljöttök, meglátogatjátok a Szegedi Fűvészkertet, és ti magatok személyesen gyönyörködtök ezekben a csodákban. Köszönjük, hogy velünk tartottatok, dobjatok egy lájkot, ha tetszett, és iratkozzatok fel!